Szóval engem az nem érdekel, hogy te szereted az én barna bőrömet. De ha tudok burkolni, akkor hagyj burkoljam le. Hagyj végezzem ezt a feladatot, és kapjak olyan tisztességes jövedelmet, minden más burkoló haroma, ha nem roma. Kérem, hogy aki nézi, vagy hallja, értse meg, hogy olyan politikusnak én nem tudok megbocsájtani, aki az én fizikai megsemmisítésemre törekedett. Azt meg senki ne várja már el tőlem, hogy arra szavazzak, vagy azt támogassak, aki engem meg akar semmisíteni. Hát elmebeteg azért nem vagyok. Azt nem lehet, és az ellen tiltakozom. Olyan nincs, hogy engem vágnak pofon, de te bocsájtasz meg. Azt a fajta boldogtalanságot, amit a cigány emberek megélnek, hogy bár elmentem, tanultam szakácsnak, de nem engednek főzni. Vagy eladónak tanultam, de nem lehetek a csemagapultba. Vagy bármilyen szakmát tanultam, de megint a munkahelyi központban vagyok, majd megint azt mondták, hogy már betelt. Szóval ezek olyan lélekölő folyamatok, amelyel az egyén nem tud egymaga megbirkózni. Hát hogy jön ahhoz bárki, aki nem szenvedte el ezeket, nem hordta ezt a cipőt, hogy nélkülünk, helyettünk, a mi nevünkben megbocsásson a szélsőjobb mai közszereplőinek. Hát hogy? Üdvözlöm nézőinket, ez itt a Partizán Politika, Partizán politikusi, politikai talkshowja, hogy miért ez a megkülönböztetés, arra a mai vendégem személye mindjárt magyarázattal szolgál. Mielőtt azonban bemutatnám őt, mindenképpen kérem, hogy iratkozzanak fel a csatornára, eddig még nem tették volna meg, illetve a lehetőségükben áll, akkor kérem, hogy szálljon be a finanszírozásunkba a Patreon linken keresztül, ez megtalálható a leírásban. És akkor fordulok mai vendégemhez, aki nem más, mint Setét Jenő, roma polgárjogi aktivista. Szervusz, köszöntelek a műsorban. Szervusz, köszöntöm én is. Azért alkalmaztam ezt a megkülönböztetést, mert hogy te a saját öndefiníciód alapján te nem hivatkozol magadra politikusként, ugye? Ezt jól mondom. Így van. Miért? Mert nem vagyok az. Éles kritikusa vagy nem csak a kormánypártnak, hanem az ellenzéknek is. Ennek egyik ilyen eklatáns példa, hogy 2014-ben a választások után, amikor Mesterházi Attila azzal magyarázta, hogy Jobbik hogy verhette az MSZP-t, azt a cigányügyel kapcsolta össze, és rendpárti fordulatot sürgetett a párton belül. Ezt te élesen kritizáltad? Ugye azóta már az ellenzék egységesen azt képviseli, hogy a Jobbik nélkül nem lehet kormányt váltani, és hogy részei, teljes jogú részei az ellenzéki konglomerátumoknak. Ami az én folyamatos problémám a Jobbiknak az ellenzékkel való összeborulása tekintetében, hogy ez nem értékalapú. Tehát például, amikor az ellenzéki pártok a minimál programjaikat megalkották, és ezekben részt vett a Jobbik abban a pillanatban szállt ki, amikor azt mondták, hogy az oktatásban a deszegregációt képviseljük. Tehát a Jobbiknak a mára az ellenzék által úgy fogalmazottan középre húzódó szárnya ugyanolyan elkötelezett a romák iskolai kirekesztésében, mint a radikális szárnya, amely kivált a Jobbikból. És van itt néhány dolog, amit én nem tudok eltekinteni. És ezt kérem, hogy aki nézi vagy hallja, értse meg, hogy olyan politikusnak én nem tudok megbocsájtani, aki az én fizikai megsemmisítésemre törekedett. És erre szervezte a politikai erejét. Ezek a szereplők több mint egy évtizeden keresztül harsogták azt, hogy én, a gyerekeim, a rokonaim, az anyám, az apám genetikusan bűnözők vagyunk, élősködők vagyunk, koncentrációs táborokba kell minket zárni, lepatkányoztak, meg kell minket semmisíteni. Na most én ezeket a nyilatkozatokat nem tudom elfelejteni. És azt sem tudom elfelejteni, hogy a Vona Gábor utáni Jobbiknak az a Schneider Tamás volt az elnöke, aki közismerten cigányverő volt Egri Skinheadként. De azt sem tudom elfelejteni, hogy a jelenlegi ászuk, a Jakab Péter, az Miskolcon mindenki másnál hangosabban követelte a cigányok városból történő kiízését. És azt sem tudom elfelejteni, hogy a Jobbiknak ezek a szereplői elkötelezetten avatták egymás után a gárdát. Azokat a szélsőjobbos alakulatokat, akik a roma közösségeken belül terrorjellegű, megfélemlítő, felfegyverkezett akciókat követtek el esetenként. És ez a, én nem állítom azt, hogy fizikailag, de hogy pszichológiailag egészen biztosan bűnsegédek a 2008-2009 évi rasszista sorozatgyilkosság megvalósulásában, az ő uszító, hergelő tevékenységük alapján valósulhatott meg, az tény. De most azonnal befejezem a gondolatot, azt nem lehet, és az ellen tiltakozom. Olyan nincs, hogy engem vágnak pofon, de te bocsájtasz meg. Hát hogy jön ahhoz bárki, aki nem szenvedte el ezeket, nem hordta ezt a cipőt, hogy nélkülünk, helyettünk, a mi nevünkben megbocsásson a szélsőjobb
mai közszereplőinek. Hát hogy? Úgy, hogy közben nem érkezett bocsánatkérés, meg megbánás. Hát tényleg az volna a dolgom, hogy öleljem a keblemre a szélsőjobbos Schneider Tamást, aki cigányverő, vagy Jakab Pétert, aki mindenkinél hangosabban éveken keresztül követelt a miskolci cigányok elűzését. Hát azért, hogy most a Fidesz-el szemben helyezkednek, attól még számomra nem lettek demokraták. Sem a Jobbik, sem az ellenzék védőügyvédje nem akarok lenni. De kíváncsi, hogy mit gondolsz erről a problémáról, hogy egyetértve mindazzal, amit elmondtál és problematizáltál a Jobbik működésével kapcsolatban, eközben mégiscsak egy olyan szélső jobboldali kormányzat van, ami lehet, hogy retorikailag a közelében nem ment annak, amit a Jobbik a legszélsőségesebb korszakában is hirdetett, de konkrét politikáját tekintve nagyon súlyos mértékben sértette meg a romák esélyegyenlőségét, kitörési lehetőségeit számolta fel, lejjebb szállította a tankötelezettséget, tovább szegregálta az iskolákat, és így tovább, és így tovább. Ugye legutóbb most már konkrétan egyébként kiírták őket, bizonyos közösségeket, ugye Gyöngyöspatán a politikai közösségben, amikor megtagadták az egyenlőségüket, amikor a kártérítés kellett volna ugyebár meg kifizetni a bírósági döntés alapján a kormányzatnak. Most úgy néz ki, hogy ezt tényleg ki fogják majd fizetni végül, de hát amire itt a kormányzat a konkrét politikai gyakorlatot tekintve vetemedett, az nyilvánvalóan fényévekkel károsabb, mint mondjuk adott esetben a Jobbiknak, akármennyire szélsőséges retorikai föllépése is. Ezt az ellentmondást hogy kezeled? Hát úgy, hogy ebben tévedsz. Te tévedsz súlyosan. Most is szeretnék megkérdezni, hogy a kormányzatnak a bíróságok függetlenségét és a gyöngyöspatai cigánygyerekeket hátrányosan érintő kommunikációjával és döntésével szemben nem jut eszedbe, hogy kiszervezett tömegtüntetést? Hogy hívják azt az ember? Tudtam a Setét Jani Bradának. Így van. Így van. Tehát nem vagyok azzal vádolható, hogy bármelyik politikai oldalnak az elkötelezett híve lennék, és bármikor szót emelek a kormányzattal szemben, amikor előítéletesen vagy rasszista módon cselekszik, mint hogy tavaly is első között követeltük annak a Pócs Jánosnak a frakcióból való kizárását, aki kazánba zárt egy cigányembert. Tehát ezért mondom azt, hogy mi ügyek mentén alakítjuk ki az álláspontunkat. Amiben eltér az értékelésünk, hogy te ezzel az álláspontoddal kicsit elmosod a Jobbik bűneinek a kontúrjait. Nem tudom miért. Lehet, én nem vagyok Fidesz szavazó. Nem vagyok Fidesz támogató. De azért azt nem állítanám, hogy a Fidesz rosszabb, mint a Jobbiknak ez a teljesen rasszista magatartása. És azt sem állítanám, hogy a Fidesz szélső jobboldali párt. Hát nem kell ezt a kettőt megversenyeztetni, egyikkel se kell egyetértenünk. Csak az egyik akár előítélektől fűtve, akár rasszizmustól fűtve, akár a strukturális egyenlőtlenségek tudatosan fenntartó politikai döntéseket hoz, a másik meg vállaltan a fizikai megsemmisítésünkre törekedett. A kettőt nem szabad szerintem összemosni. Azt meg senki ne várja már el tőlem, hogy arra szavazzak, vagy azt támogassak, aki engem meg akar semmisíteni. Hát elmebeteg azért nem vagyok. Mindazzal egyetértve, amit mondasz, hogyha az a helyzet áll előtted, hogy vagy ezt a kormányzatot támogatod a továbbiakban. Ez egy demagó kérdés felvetés. Hát de közben ez a realitás, nem? Hát hogy méred meg? Mondjak neked múlhatatlan érdemeket az ellenzéki pártok tekintetében a romákkal szembeni rasszizmushoz kapcsolódóan kormányzati időszakban? Hát ezek azok a sehova nem vezető viták, hogy hosszan győzködhetjük egymást, és azt meg én visszautasítom, hogy te abban a szerepbe kényszerítse engem, hogy én próbáljam védeni a Fideszt. Én csak azt kérdezem, hogy nyilván egy nagyon kiélezett helyzetben leszünk mindannyian 22-ben, és így nem akarjuk megtagadni a részvételünket a választáson, bocsáss meg, csak hadd fejezem be a kérdést, ha nem akarjuk megtagadni a részvételünket a választáson, akkor valahol egy nagyon súlyos kompromisszumot kell majd tenni, és ezt kérdezem, hogy te ezt a kompromisszumot hogyan kezeled például? Szerintem megérett az idő már nem most a kormányváltásra, de a kormányváltásnak valamilyen értékalapon kell működni, és nem azon. Most az ellenzék erői között az egyetlen összetartó kapocs, hogy váltsuk le a Fideszt. Mert hogy fognak együtt kormányozni olyanokkal, ahol az egyik a cigány gyerekek együttnevelését szorgalmazza a kormányváltók közül, a másik kormányváltó erő meg a cigány gyerekek különrekesztését szorgalmazza. Tehát ez nem értékközösség. De akkor ez kellene lenni a minimumnak? Tehát ha mondjuk most ne a Jobbikról beszélünk, általában az ellenzékről beszélünk, ha kiállnak az integrált oktatás mellett, ha kiállnak a tankötelezettségi korhatár visszaszállítása mellett, az számodra olyan garancia lenne, amit mondjuk már el tudnál fogadni? Hát a jelenlegi események azt mutatják, hogy nem csak ez nem garancia, az sem garancia,
hogyha az ellenzéki pártok vezetői velem és velünk közösen roma civilekkel olyan dokumentumokat írtak alá a parlamenti választást megelőzően, amelyben elkötelezték magukat, amellett, hogy az emberi jogot nem hagyják tovább értéktelenedni, és igyekeznek olyan jelölteket találni, akik ennek a kritériumrendszernek, hogy valódi demokraták, nem cigányellenesek, és az emberi jogokat fontosnak gondolják, elkötelezett hívei. És hogyha ehhez képest a gyakorlati cselekedeteikben diszonancia van, akkor én csak azt tehetem, hogy erre rámutatok. Menjünk vissza az időben. Hol születtél, mikor születtél, és mit lehet elmondani a gyermekkorodról? Sárospataki születésű vagyok, és 1972-ben születtem, tehát rövidesen 49 éves leszek. Én egész 20 éves koromig éltem Sárospatakon. És a szüleim azok ipari munkások voltak, Budapesten az építőiparban dolgoztak, Sárospatakon meg, amikor még 10 éves gyerek lehet, akkor van egy híres kerámia üzem Sárospatakon. És az apukám az rakodó, egyébként nagy bőgős volt eredetileg, és rakodó munkás volt, az édesanyám pedig korongozó, kerámia korongozó. És aztán 82 körül, amikor lazult a rendszer, akkor kitalálták, hogy piacozó kereskedők lesznek. Volt-e bármifajta szegregáltság akkoriban Sárospatakon? Hogyan csapódott le rajtad a Kádár korszak? Volt. Sárospatakon korábban is, akkor is, amikor én fiatal voltam, és ma is van cigánytelep. De a mi rokonaink és a mi családunk nem ott élt. Szoktam mondani a mozgalmon belül, amikor más aktivisták mondják, hogy emlékszel, amikor a telepen így meg úgy zajlott az élet, és mondtam, hogy nem, mert én egy lakótelepen nőttem fel, egy panel lakótelepen, tehát egyszerre vagyok panelproli és roma. Sárospatakon nem nagy lakótelepek vannak, maximum 4 emeletesek, azok ilyen olvasztó tégelyként működtek, tehát együtt játszottunk a lakótelepi gyerekekkel, nem úgy tartottuk nyilván egymást, hogy cigány meg gázsó, hanem volt nevünk, hogy Miki, Béla, Jenő, Jutka, Bari. De jelen volt a városban mindig is természetesen, és ma is ott van az elkülönített cigánytelep. Sőt, voltak olyan cigány családok, akiknek tilos volt beköltözni a városba. Ők egy messzi eső hegyen laktak. És volt elkülönített iskola is. Ez volt a helyi kisegítő iskola. Anyám 25 éves fiatal anyukaként meg tudta akadályozni, hogy az ő gyerekei közül bárki a kisegítőiskolába kerüljön. De a helyben élő romák gyerekeinek a többségét sajnos a kisegítőiskolákba irányították. Te mikor érezted, mikor tapasztaltad meg először tudatosan, hogy a bőrszíned az ilyesfajta megkülönböztetésre ad okot? Az első ilyen traumám az valamikor hatodikos koromban volt, amikor egyszer csak bejött az osztályba a tanár, csöndben ültem, és minden előzmény nélkül lekevert vagy 20 pofot. Nem tudtam hova tenni, hogy miért kapom. Utána 15 évesen a szakmunkásképzőben fordult velem elő, hogy a szakmaismeret tanárom úgy szólt, és akkor a leghátsó padba ültem egy nem roma osztálytársammal, hogy azt mondta, hogy az a kövér cigány gyerek ott hátul. És akkor bennem már volt olyan érzet, és fölpattantam, és kiabáltam, hogy ezt mégis hogy képzeli. De aztán a következő ilyen, hát fogalmazunk úgy, hogy trauma az volt, és akkor már a feleségemnek udvaroltam, akitől a két gyermekem van, és nem engedtek be minket a helyi diszkóba. És nyilvánvaló volt, hogy mi is ki tudtuk volna fizetni egy jegyet, de nem adtak rá lehetőséget. Az mondjuk rossz volt. Hogyan és mikor ismerkedtél meg a roma polgárjogi mozgalommal, ami akkoriban kezdett el kibontakozni Magyarországon? 14 évesen elvittek egy roma gyerekeknek szervezett olvasótáborba. Azért volt ez meghatározó élmény, mert én magyar anyanyelvű cigány vagyok. Az egész családunk. Itt találkoztam először a cigány nyelvvel. Itt láttam először élőben a Csoli de Róczi Józsefet. Itt vettem először a kezemben cigány szótárt. Vagy cigány nyelvű lapot, kiadványt. Itt hallottam először cigány nyelvű népdalokat. Abból a táborból én már úgy jöttem haza, ekkor vagyok 14 éves, hogy az életem eldőlt. Én azóta is ezen a sinem vagyok, más-más vágányán. Alapítója voltam 89-ben, nagyon büszke vagyok, ekkor 17 éves vagyok, az első alulról szerveződött roma szervezetnek, tehát amelyet nem az állampárt hozott létre, hanem a roma emberek közös akarata.
Ez volt a Prelipe független cigány szervezet. Sárospatak környékén több mint 20 településen hoztunk létre helyi Prelipe szervezeteket. És képzeld el az, hogy 17 éves fiatal ember tanulás után vagy munka után beül a barkaszba és járja a falvakat a hasonszorú barátaival, gyűlésekre hívja roma embereket, akik akkor már családos, meglett emberek, és társadalmi ügyekről vitatkozunk, a romák helyzetéről, és nagyon hálás vagyok utólag is visszatekintve, hogy ezek az akkor 30-40-50 éves cigány emberek egyrészt komolyan vettek minket, meghallgattak minket, és jöttek a hívó szavunkra. És a Prelipéből nőtt ki később, 91-ben a Magyarországi Roma Parlament. Én amikor Budapestre költem 1992-ben, akkor először a 8. kerületi önkormányzatnál kezdtem el dolgozni, mint családsegítő. Mint családgondozó egész egyszerűen. És Aladár hívott át a Roma Parlamentbe 94-be, és onnan az Aladár, mikor lejárt a parlamenti mandátuma, akkor a szervezeten belül konfliktusok miatt kivált, és megalapította az őt támogató roma és nem roma értelmiségiekkel a Roma Polgárügyi Alapítványt, és ennek 15 évig voltam a munkatársa, egészen a megszűnéséig. Én azt szoktam mondani, hogy 1990-től 2010-ig nem létezett az Aladárnál meghatározóbb szereplő a roma önszerveződésben. 95-től 2010-ig én a Horváth Aladár szürke eminenciás munkatársa voltam. Én bőven beértem magamat azzal, hogy az Aladár volt a Roma Polgári Alapítvány arca és zászlóshajója, és mi pedig különböző szakemberek dolgoztunk mellette, mögötte, érte és a mozgalomért. A roma önszerveződés, és köztük meghatározó módon a Roma Polgárjogi Alapítvány legalább 30 olyan törvényváltoztatást, jogszabályváltoztatást eszközölt, amelyek nem elsősorban roma tematikájúak. Például ebben az országban nem lett volna tavaszi kilakoltatási moratóriumot elrendelő törvény, a Roma Polgárjogi Alapítvány következetes 15 éves kiállása nélkül, amikor folyamatosan azt mondtuk, hogy az egész országnak károkat okoz, hogyha családokat hajléktalanságba taszítunk, vagy ha gyerekeket állami gondozásba kényszerítünk. Miért szakítottatok Horváth Aladárral 2010-ben? Egész egyszerűen az alapítványnak elfogytak az erőforrásai, és én pedig két gyermekes családapaként és munkavállalóként nem tehettem meg, hogy 0 forint jövedelemmel megyek haza a családomhoz, és volt ebben, nem kívánom én ezt vék alá rajtani, emberi dimenzió is, meg meggyőződésbeli különbözőségek addigra már. Én abban hittem, hogy neki nem kell visszamenni a politikai struktúrába, hanem egy erős, a jogvédelemre épülő, erős roma önszerveződést kell újra teremtenünk. Ő pedig a politikai felépítmény része akart lenni. Roma polgárjogi aktivista vagy, de közben az etnikai politizálással szemben kritikus voltál többször is. Tehát nem álltál mondjuk az élére roma pártnak, nem, sőt kifejezetten kritikus voltál az MCP-vel szemben is 2011-ben, pláne 2018-ban. Nekem a kritikám azzal van, amikor az etnikai pártokat célhámoskodással használják. Tehát abban nem hiszek, hogy egy etnikai alapon szervezett párt önállóan, elérve az 5%-os küszöböt, be tud menni a Magyarországgyűlésbe. De ettől még támogatnék egy olyan etnikai pártot, amelyik mérhető politikai teljesítményt tesz az asztalra, például szerez 3%-ot. Nagyon egyszerű ennek az oka. Az egész roma közösség politikai helyi értékét megemelni. Tehát ha annyit elértünk volna, hogy egy etnikai párt letesz az asztalra 1 vagy 2, vagy adja Isten 3%-ot, akkor azzal azt tudtuk volna elérni, hogy a politikai színpadon résztvevők komolyabban vennének minket, mind a két oldalon, mint hogy letudjanak minket egy zsák használtóával, vagy 50 000 forint benzinköltséggel. Akkor elérhetnénk, hogy a nem roma pártok komoly politikai vállalásokat tegyenek felénk, hogy valóban megszólítsanak minket, és beszéljenek hozzánk. Mert ők tömegben gondolkodnak, szavazatokban. A 3% vagy akár az 1% az már egy olyan embertömeg, ami nagyon tud hiányozni egy választáson valamelyik oldalról. De akkor bocsáss meg, azt mondod, hogy taktikai okokból van létjogosultsága van egy etnikai pártnak, de egyébként politikai szempontból kívánatos-e az etnikai alapú politizálás? Csak abban az esetben indokolt taktikai okokból is, hogyha az adott párt mindazt a teljesítményt, amit egy komolyan vehető pártól elvárunk, az hozza. Tehát nem csak a roma ügyekben volna elképzelése, hanem mint egy rendes pártnak világos víziója volna Magyarország jövőjéről,
és volna valódi szakértői bázisa, meg valódi tömegbázisa, akkor ez hasznos volna. Ezt állítom. 2010-11 között a TASZ-nál voltál. Miért csak egy évet? 2011-ben azért jöttem el, mert közben elkezdtem szervezni és csinálni a népszámlálás melletti roma civil társadalmi kampányt. Egész egyszerűen azt tényt, hogy a romák tudjanak arról, hogy cigány embernek is valhatják magukat a magyar mellett. Mit lehet elmondani, hogy a korábbi népszámláláshoz képest mennyivel ugrott meg, ahokat romáként identifikálnak aránya? Egyébként nagyon büszke vagyok erre. Azt hiszem, hogy 35%-kal nőtt az önmagukat romának is vallók száma. És ebből a civil kampányból cseperedett aztán fel az Ide Tartozunk Egyesület. Egész egyszerűen együtt maradtunk baráti társaságként, informális csoportként, és egészen 2017-ig így is működtünk. És a népszámlálás befejezését követően pedig a Nemzeti Etnikai Kisebbségi Jogvédő Szervezetnél hívtak meg munkatársnak, egészen a neki forrás hiányában történő bezárásáig. Ez 2016, és a mi egyesületünk, az Ide Tartozunk Egyesület, amely 2011-től 2017-ig informális csoportként, be nem jegyzett társaságként, tehát semmilyen jogi formában nem léteztünk. 2017-ben, március 21-én a rasszizmus elleni világnapon jegyzett be minket a Miskolci Törvényszék. Amennyire kívülről láttam, az Ide Tartozunk, hogy a 2010-es évek elején ugye inkább ilyen projektszervezetként működött. Van egy másik fontos emlékezetpolitikai vagy identitás esemény is, amit az Ide Tartozunkhoz lehet kötni. Ugye 2011 óta több európai országban szerveznek Roma Pride-ot, Magyarországon 2013 óta van Roma Büszkeség Napja. Mik a tapasztalatok az elmúlt 7-8 évből ezzel a rendezvényel kapcsolatosan? A Roma Pride nevű megmozdulás, nemzetközi megmozdulás, egy európai antirasszista mozgalomnak, az EGAM-nak a találmánya. Megkeresett az EGAM nemzetközi vezetője itt Budapesten, hogy együttműködnénk-e velük. Most mivel maga a roma büszkeség, tehát az, hogy a roma identitás az egy pozitív érték, ugyanolyan érték, mint bármelyik más nemzetiség vagy etnikai közösség tagjának lenni, ez egybeesik a mi filozófiánkkal, ezért simán beleálltunk. A Roma Holokauszt emléknapja, meg a roma civilek által meghonosított roma rasszista sorozatgyilkosság emléknapja, az mind a kettő nagyjából gyászjellegű esemény. Uh-huh. És azt gondoltuk, hogy kell teremtenünk egy olyan ünnepet, ami a pozitív azonosulásra nyújt lehetőséget, és egyben kiállás a saját identitásunk és méltóságunk mellett. Ha valamire büszkék vagyunk, akkor például az, hogy éveken keresztül úgy sikerült megcsinálni a Roma Büszkeség Napját számos önkéntes munkával, hogy az emberek felajánlásaiból valósítottuk meg. Mindig nagyon sokan voltunk a Roma Büszkeség Napján. Számtalanan jöttek vidékről. Az az érzés, hogy ezek az emberek önként a saját erőforrásaik befektetésével jönnek, az nekem nagyon megtisztelő volt, és nagyon hálás voltam nekik érte. Ugye ebben az időszakban szembesített a közvélemény azzal, hogy te egy őrült jó szónok vagy. Honnan van ez a képességet? Gyakoroltad, tanultad? Honnan tanultál meg szónokolni? Egyrészt köszönöm a értékelésedet, másrészt én sem tudtam róla, hogy én ezt tudom. De akkor ezek szerint tudom. Szerintem bizonyára a 15 év hallgatás az felkészíti az embert egy ilyen szerepre is. Csak annyit szeretek elmondani, amennyiről van véleményem. Igyekszek röviden beszélni, és igyekszek a lényeget elmondani. Ha nincs mondani valam, akkor nem szoktam elvállalni. És akkor mondjuk 3-4 gondolatot úgy rendezek magamba, de hogy konkrétan mi lesz a szöveg, azt nem tudom. Van egy izgalmas konfliktus a legfrissebb roma polgárjogi aktivista generáció körében. Én többükkel, amikor beszélgetek, akkor arról nem azt mondom, hogy panaszkodnak, de azt problematizálják, hogy az idősebb polgárjogi aktivisták által működtetett szerveződések, befoglalt pozíciók igazából nem teszik lehetővé azt, hogy ők maguk autonóm módon fel tudjanak lépni, hanem csak csatlakozni lehet, a már meglévő aktivitásokat lehet támogatni, a szervezeteknek a munkáját építeni, de nem igazán van lehetőség becsatornázni ezeket a legújabb, legfrissebb energiákat, politikai törekvéseket. Érzékeled-e ezt a konfliktust? Helyén valónak tartod, és szerinted hogyan lehetne kezelni ezt, mi lehet ennek a feloldása? Ezeknek a fiataloknak a részéről érkező kritikával én egyetértek.
Valóban így van, és mégis ellen kell, hogy mondjak nekik. Szóval az úgy nem megy, és ezt nem gondoltam 20 évesen se, amikor még fiatal voltam. Szóval az úgy nem megy, hogy valakinek azt mondjuk, hogy pusztán azért, mert én fiatal vagyok, akkor így követelek magamnak mandátumot, helyet, döntést, meg lehetőségeket. Az emberek szerintem jó esetben a teljesítményükkel érik el a céljaikat, nem azzal, hogy generációs alapon már pedig itt helyet követelünk magunknak. De a rendszer egészére vonatkozó azon kritikájuk, hogy bizonyos szervezetek mereven elzárkóznak, és leginkább csak alattvalókat keresnek a fiatalok köréből maguknak, az súlyos hiba. Ez egy mozgalmi hiba, mert a roma önszervezetben nagyon sokszor felvetik, hogy hol vannak az ösztöndíjazott roma fiatalok, miközben az nem úgy működik, hogy bekobognak a roma fiatalok, hogy hagyj legyünk már a ti katonáitok, hanem hogyha egy szervezet elég okos, akkor olyan szolgáltatást állít össze, amiben vonzó bekapcsolód. De, mert hogy mi is így lettünk aktivisták. Hogy az előző nemzedék elvitt minket klubba, táborba, kirándulásra, folklor rendezvényre. Nem úgy cseperedtem, hogy azt mondta az előttem járó nemzedék, hogy már pedig neked jogvédőnek kell lenni, hanem azzal tették magukat vonzóvá, hogy jó volt együtt lenni velük emberként. Hogy kellemes emberek voltak, hogy szeretetet adtok nekünk fiataloknak, hogy egy csomó ajtót felnyitottak előttünk. És ez a fajta organikus együttlétezés, ez most nincs? Szerintem nem jellemző. Nem veszed ki teljesen, csak korábban valahogy nagyobb volt ezeknek a találkozási felületeknek a száma a generációk között, és nem feltétlenül volt ilyen uralkodói elvárás, hogy akkor jöhetsz, hogyha követsz engem. Én mindenképpen szeretném, hogy visszamennénk a Prálipe és a roma parlament időszakára, mert ez egy nagyon fontos másfél-két év, a Prálipe megalakulása, illetve a roma parlament megalakulása közötti időszak. 91-ben létrejövő roma parlamentnek az volt az elsődleges célja, hogy a roma önszerveződés sok-sok frakcióját minimál konszenzusra próbálja hozni alapvető kérdésekben, és köztük legalább egy együttműködést alakítson ki. De akinek... Ezt mi lehetetlenítette a te megítélésed szerint? Az önszerveződésben rejlő potenciált és érdekelésű képességet a kisebbségi önkormányzati rendszer létrejötte, herélte ki. Létrejött ez 95-ben a kisebbségi önkormányzati rendszer, ami azt jelentette, hogy több száz, ma pedig 1100 településen van a romáknak helyi nemzetiségi önkormányzatuk. Csak hogy ez, ennek a politikai intézmény struktúrának a létrejötte, a roma önszerveződésből vont ki energiákat és kapacitásokat, embereket, eszméket, akaratot. Mert a roma önszerveződés úgy tűnik, mintha feladta volna az alapvető politikai struktúrában való részvételt, és a roma frakciók megelégednek azzal, hogy agyonverhetik egymást a roma önkormányzati választáson. Ahelyett, hogy a valódi döntésekkel, erőforrásokkal rendelkező települési önkormányzatok testületébe igyekeznének, vagy erre vonatkozó alakokat kötnének a politikai szövetségeseikkel. Az elmúlt években én megnéztem mind a 23 budapesti kerületi önkormányzat testületét és bizottságait. A bizottságokban van körülbelül 500 mandátum. Abból mindösszesen 3-at töltött be cigány ember. Tehát ez 2019. október után is így maradt? Azt még nem néztem meg, de 9. október előtt megnéztem. Tehát egész egyszerűen Budapesten, ugye itt élek 30 éve, a helyi képviselőtestületekbe nem tudnak cigány emberek bekerülni. Ha csak a társadalmi arányunkat fogadjuk el rendező elvként, legyen ennek az alsó értéke 5%, akkor a magyar parlamentben ez idő szerint 10 roma identitású képviselőnek kellene ülni. Ehhez képest a jobb oldal le tudja az egy darab Flórival, és a bal oldal is le tudja általában egy emberrel, ez 12 évig a Teleki László volt. Engem egyébként fölháborít, hogy az ellenzék 2018-ban nem vitte be Teleki Lászlót a Magyarországgyűlésbe, aki rendkívül sokat dolgozott a saját pártjában. Tehát most a Magyarországgyűlésben egyedül Farkas Flórián ül a jobb oldal részéről. De akkor Jenő, hogyha te ezt fontosnak tartod, akkor például 2019-ben ide tartozunk, miért nem állított egyetlen egy jelöltet sem? Akkor miért nem indulsz te magad? Az volt a meggyőződésem, hogy én személyesen akkor használok a legtöbbet. Az országnak is, meg a közösségünknek is, ha nem szállok be a politikai mezőnybe. Miért? Mert egy párt politikusának lenni, az azt jelenti, hogy maga a párt kijelöli a te korlátaidat és határaidat. És a párt mondja meg, hogy mikor szólalhatsz meg és mit mondhatsz. És miben mondhatsz valamit egyáltalán. Én azt gondoltam, hogy független civil aktivistaként
többet használok. Lehet, hogy hibáztam azzal, hogy túl sokáig maradtam a civil pályán. Tehát, hogyha ezt egy kávé mellett néhány számomra fontos emberrel át tudjuk beszélni, hogy mennyire volt ez jó és hasznos stratégia, és mennyire nem, akkor persze lehet ezen változtatni. De ezt azért alakítottam ki ezt az álláspontot, mert azt láttam, hogy nagyon-nagyon sok jó roma aktivista és közszereplő képes volt kisiklatni a pártokhoz való közelség, vagy a velük való szövetségkötés. Azért azt látjuk, hogy ennek megvannak a maga nagyon komoly feltétele, és hogyha nem akarunk mi magunk is a szélhámosság bűnébe és vágyába esni, akkor van néhány feladat, amit el kell végezni. Be kell járni az országot, embereket kell toborozni, egyeztetni kell tömegekkel, meg kell határozni azokat a téziseket, amiket mi képviselni akarunk. Szóval az nem úgy van, hogy akkor este lefekszek, reggel fölébredek, és akkor hopp, alapítok egy pártot, és akkor én holnaptól, ha kell, ha nem politikusnak hívom magamat. Az ide tartozunk is a 8. kerületben működik, nem? Jól mondom? Igen. Tagjai vagytok a C8-nak? Mm. Ugye, bocsánat, csak hogy a nézők is értsék, ugye ez az a civil szervezet, ami a tavalyi önkormányzati választásokat már jóval megelőzően működött, egy időközi választáson is indultak, és végül egyébként ugye ők indították Pikó András polgármesternek, és számos párttal együttműködve egyébként ugye végül egy olyan sikert értek el, hogy most egy képviselőtestületi többsége lehet az új polgármesternek, de mögött ez a szervezet áll, a C8. Miért nem vagytok ennek a tagjai? Azért, mert fiatal szervezet vagyunk, és épp olyan feladatokkal vagyunk elfoglalva, mint a stratégiai alapvetéseink meghatározása és jövőképünk, ezeknek az egyeztetése a mieinkkel. Épp azon dolgozunk, hogy az eddigi adhok hálózaton kívül legyen egy struktúrált hálózatunk. Mert még nem értünk el odáig, hogy például le tudjunk ülni a C8, hogy akkor hol vannak azonosságok és hol vannak együttműködési lehetőségek. Beszéljünk egy picit az interetnikus együttműködésem, ez nagyon fontos szerintem, nagyon fontos kérdés. Te kritikusan, hogy felszokták azt vetni, hogy neked magadnak sem sikerült egyébként nem cigány magyarokkal erősebb szövetséget építeni. Nincs olyan megmozdulásunk, ahol ne lennének jelen a nem roma barátaink, harcostársaink, szövetségeseink. Az egy viszonylag alacsony elköteleződés, nem? Mert elmenni egy rendezvényre, én is elmegyek mondjuk, hogyha van roma büszkeség napja. Hát igen. Nem jelent feltétlenül egy stratégiai együttműködés. Én ebben nem értek veled egyet, mert feliratkozni a kormányzat célpontjának, az bátor döntés. Hát én nagyon hálás vagyok azoknak, akik felünk tartanak, romák és nem romák. Én olyat nem láttam, de akkor nyugodtan javíts ki, hogyha volt ilyesmi. Hogy olyan kérdésekről, amelyek kifejezetten anyagi jólétet biztosítanának széles körben magyar állampolgárokban, hogy abban akár ti, akár más roma szervezetek és nem roma szervezetek érdekességet váltok volna nem egy kiállásra, nem egy projektre, hanem egy szisztematikus szövetségi munkára. Milyen érdekes az élet, most én is elmondhatom, hogy nekünk vannak nem roma barátaink. Tehát folyamatosan minden működésünkben, akciókban vannak nem roma társszervezeteink, szövetségeseink, együttműködőink, akikkel nem csak a közös sétára, de a koncepcionális tervezésre, stratégiai alkotásra, tehát teljes jogú bevonásukra törekszünk. Bocsáss meg, nem az együttműködéseket kérem számon, mert abban nem biztos vagyok, hogy léteznek, azt tudom is, hanem hogy ebből miért nem tud szerinted kialakulni egy interetnikus mozgalom? Ebből a sokfajta együttműködésből, ebből a sokfajta szervezetből? Hát ez egy jó kérdés. Azt hiszem, hogy minden beszélgető partner életében eljön az a pillanat, amikor azt, hogy mondja egy kérdés, hogy erre nem tudom a választ. Záró kérdés. Mi a te víziód? Hogyan kéne romáknak és nem romáknak ezt az emancipatorikus deficitet helyre tenni? Kell egy minőségében jobb, erősebb, koordináltabb, hatékonyabb roma önszerveződés. És hogyha van egy ilyen mozgalom, akkor az képesség kell, hogy váljon arra, hogy társadalmi szövetségeket találjon magának. Az egyenlőtlenségeknek, a következmények a leküzdése és az előterek legyőzésében a romák lehetnek fontos szereplők és hangadók, de a feladat a többségre vár. Tehát az előítéletek, a rasszizmus, a hátrányokozás, az elkülönítés falainak a lebontása a többség feladata, mert neki van hozzá többsége, erőforrása, eszköze. Én azt nem hiszem, hogy lesz olyan világ, amikor nem lesznek előítéletek. Azt viszont hiszem, hogy lehet olyan társadalmat építeni, ahol ezek az előítéletek mondjuk nem befolyásolják az egyén boldogulását, nem hátráltatják. Lehet olyan társadalmi és politikai klímát,
kultúrát teremteni, ahol nem az egyén etnikai hovatartozása határozza meg őt, az ő társadalmi boldogulását. Szóval engem az nem érdekel, hogy te szereted-e az én barna bőrömet, de ha tudok burkolni, akkor hagyj burkoljam le. Hagyj végezzem ezt a feladatot, és kapjak olyan tisztességes jövedelmet, mint minden más burkoló, ha roma, ha nem roma. Most ezek ilyen bagatell dolgoknak tűnnek, pedig ezek az apró dolgok határozzák meg az egész életünket, létezésünket és a boldogságunkat. És azt a fajta boldogtalanságot, amit a cigány emberek megélnek, hogy bár elmentem, tanultam szakácsnak, de nem engednek főzni. Vagy eladónak tanultam, de nem lehetek a csemagapultba. Vagy bármilyen szakmát tanultam, de megint a munkahelyi központban vagyok, majd megint azt mondták, hogy már betelt. Ezek olyan lélekölő folyamatok, amelyel az egyén nem tud egymaga megbirkózni. Van nagyon ritkán sikerül ezzel ellen egyedül fölvenni a kesztyűt. De abban viszont sziklaszilárdan hiszek, hogy minden, amit a roma mozgalom el akar érni, az Magyarország javát szolgálja. Jenő, Brada, nagyon szépen köszönöm, hogy jöttél hozzánk. Köszönöm szépen a beszélgetést. Két és fél órát beszélgettünk most nagyjából. Két szerint is tudtam volna veled beszélgetni, és még akkor is lett volna kérdésem hozzád, úgyhogy majd gyere vissza máskor és ide a stúdióba. Köszönöm szépen. Jó munkát és jó egészséget neked. Ez volt a Partizán Politika erre a hétre. Ha tetszett az adás és kíváncsi lenne a teljes beszélgetésre, most ugye itt a YouTube-on nagyjából egy ilyen 30 perces szerkesztett verziót láthattál, akkor gyere és szállj be a patronálóink közé, itt a leírásban megtalálod a linket hozzá, vagy pedig Spotify-on hallgathatod az egész teljes beszélgetést mindenfajta korlátozás nélkül. Ha van bármilyen észrevételed, kérdésed az elhangzottakkal kapcsolatban, akkor várunk a komment szekcióban, a véleményed egyébként a like és a dislike gombokkal is kifejezheted, illetve újfent arra kérlek, hogyha még nem tetted meg, akkor mindenképpen iratkozz fel a csatornára. Van egy Facebook, illetve egy Facebook oldalunk, illetve egy Facebook csoportunk is, utóbbinak Partizán Társalgó a neve, ide is várunk, és akkor ott van lehetőségünk mindig beszélgetni az éppen aktuális témákról. Munkatársaim nevében köszönöm szépen a figyelmedet, hamarosan találkozunk, addig is, ciao.